Üdvözlök mindenkit! Itt vagyunk a 2026-os történelmi Asszály egyik fontos helyszínén, a Háros-sziget beömlő Duna ágnál. Illetve hát, mint láthatjuk, most a Háros-szigeti Duna ágból ömlik ki a víz ezen a rendkívül keskeny csatornán. Ahol most állok, az bőven víz alatt szokott lenni normál esetben, és ott kéne lennie. Egy kis hurkot tesz a víz, aztán itt kéne lennie a Háros-szigeti Duna ágnak, de hát csak egy kis pocsolyát találunk, ami ráadásul folyamatosan folyik bele a főágba. Igen, csak szomorú látvány. Itt, ahol jelenleg is tartózkodom, hát itt még soha nem tudtam ide bejönni száraz lábbal, mert bár előfordult korábban, hogy ez is szárazra került, de nagyon iszapos volt és ingoványos, hát körülbelül mint ahogy itt kéne lenni. Szóval ilyen érdekes úton vágódott be itt a víz, és hát gyakorlatilag nem maradt ott semmi, ahogy láthatjuk. Itt egy kisebb pocsolya még, és akkor itt folyik tovább kifele, mint ahogy azt az imént láthattuk. Leírhatatlanul extrém látvány megfigyelni, ahogy csobog kifelé a víz. Itt befele kéne, hogy folyjon, de annyira alacsony a Duna vízszintje, hogy nem tudja táplálni tovább ezt a kis holt ágat, vagyis lefűződött ágat. Egy méter széles sincs talán itt. Viszont közvetlen mellette már annyira süppedős a talaj, hogy nem tudom jobban megközelíteni. Újabb fontos helyszínhez érkeztünk a Háros-szigeti Duna ágnál. Nézzük is meg, hogy hol tartózkodom jelenleg. Ez a rámpa itt a csónakok leeresztésére szolgál, de jelenleg épp nem éri el azt a kis pocsolyát, ami maradt a Hárosi Duna ágból. Érdemes megfigyelni ezeket a kis csíkokat. Ezeket vízi organizmusok vágták bele a talajba, ha jól sejtem, kagylók. És az előbb szemrevételeztük ott a távolban, ahogy beleömlik a Dunába a maradéka. Másik oldalra eltekintve láthatjuk, hogy azért még maradt egy kis víz, bár talán is már kenúzni se lehetne ebben, de pár napig még esetleg kitarthat. Üdvözlök mindenkit, egy héttel később és mintegy 2 cm-rel magasabb vízállás mellett tartózkodom itt újra. Ismeretlen tettesek egy furcsa híd szerkezetet eszkáváltak a Háros-sziget és a fő terület közé. Ott megpróbálok bemutatni a madarat, igen, ott van. Ott röpköd a madár. És hát itt a Háros-szigeti Duna ág torkolata. Azóta jelentősen száradt a talaj, úgyhogy most jóval közel tudok merészkedni. És itt láthatjuk a szomorú valóságot. Ott torkollik. A távolban pedig valami forgatás zajlik valószínűleg. Nézzük meg közelebbről. Igen, itt még mindig kicsit süpped. Ott látszik, hogy bevágódott a kifolyó víz. Ami még egyszer mondom, hogy befele kéne, hogy folyjon. Sikeresen átjutottam a hídon. Erről a területről még soha nem sikerült felvételt készítenem korábban.
Most sem fogom azonban ezt tenni, hiszen a szigetre magára illegális lenne bejutni. Most azonban technikailag még a Dunában vagyok, nem a szigeten, úgyhogy minden rendben, a szigorúan védett, egykor a honvédséghez tartozó területbe nem kell bejutnom, és nem is tettem még. Gázlómadarak gázolnak a távolban, közelben pedig újabb, soha korábban nem látott szemszögből figyelhetjük meg a Hárosi Dunaág torkolatát. Ott a híd, amin átkeltem, és ott torkollik. Hihetetlen érzés belegondolni, hogy a Duna medrében állok, és mindössze ennyi maradt egy dicső folyó bicstelen mellékágából. Kis posvány. Nézzük csak meg. Az utolsó kagylók próbálnak életben maradni, miközben folyik ki körülöttük a maradék kis víz. Újfent idejöttem a klasszikus csónakleeresztő stékhez, ugyanis itt még nagyobb szárazulat található, és ott pedig egy kis vadvilág még csipegeti az utolsó maradék ételt a mederből. Hát így állunk.